Kampány a magyar iskolák mellett. A Kárpátaljai Magyar Nagycsaládosok Egyesülete felhívással fordult a kárpátaljai közvéleményhez, melyben arra kérik a szülőket, hogy írassák gyermekeiket magyar oktatási intézménybe. A megye magyar iskoláiban a gyereklétszám évek óta folyamatosan csökken. Az is előfordult, hogy egy-egy falusi iskolában csak azért tudtak első osztályt indítani, mert a roma családok is odaíratták be gyermekeiket. A Kárpátaljai Magyar Nagycsaládosok Egyesülete a napokban kampányt indított a magyar iskolák mellett. Felhívással fordultak a kárpátaljai közvéleményhez, melyben arra kérik a szülőket, hogy írassák gyermekeiket magyar oktatási intézménybe. Azt tapasztaltuk, hogy nagyon-nagyon sokan vannak olyanok, akik magyar szülők, de mégis ukrán iskolába íratják a gyerekeket, és azt gondoljuk, hogy ez a közösségünk számára mindenképp egy kedvezőtlen folyamat, hiszen ezzel gyöngül a magyar iskolarendszer, nyilvánvalóan, hogy akkor az oktatás színvonala is lefele megy, a közösségünknek a tagjai is egyre kevesebben lesznek, mert az asszimiláció ezáltal fölgyorsulhat. A tapasztalatok szerint azok a magyar gyerekek, akik ukrán tannyelvű iskolába járnak, könnyen elveszíthetik nemzeti identitásukat. Ha mi nagy családos szülők mondjuk ezt, akkor ez egy hiteles dolog. Ha mi buzdítjuk arra a többi szülőtársat, hogy írassák magyar iskolába, akkor az egész más, mint hogyha szervezetek, politikusok, politikai szereplők mondják ugyanezt, és ezért döntöttünk úgy, hogy egy ilyen nyilatkozatot kiadunk, és próbálunk erről beszélni, és próbáljuk ezt beszédtémává tenni. Kárpátalja magyar iskoláiban a gyereklétszám évek óta folyamatosan csökken. Sok szülő ugyanis a könnyebb boldogulás reményében, illetve a gyakran magyar ellenes politikai hangulat ellenére ukrán iskolába íratja gyermekét. Ugyanis oktatási szempontból az iskolakezdés a legfontosabb láncszem egy gyerek életében. Különösen mondjuk egy olyan közegbe dobják be, ahol nem érte a nyelvet, nem tud kommunikálni, beszélni, akkor egy ilyen belső szorongás alakulhat ki, egy kisebbségi érzés, hiszen azt tanítják meg velük a gyermekek, nem azért, mert gonoszak, hanem azért a gyermekvilág ilyen, hogy a tőlük különbözőt azt megpróbálják előbb kiközösíteni, akár gúnyolódhatnak is vele, és azt tanulja meg, hogy az ő helye az egy másodrendű szerep, amit elvégezhet, és ha ez egész életén keresztül benne marad, akkor bármilyen tehetséges a gyerek nem fogja tudni magát kibontakoztatni. Az utóbbi években az is előfordult, hogy egy-egy falusi iskolában csak azért tudtak első osztályt indítani, mert a roma családok is oda íratták be gyermekeiket. Szakemberek szerint ezért fontos, hogy a roma gyerekek felzárkózzanak és tartsák az oktatási intézmények színvonalát. Roma tanulók aránya megnövekedett az oktatási intézményekbe, viszont amennyiben a roma tanulók nem tudnak felzárkózni, és nem tudják teljesíteni, hozni azt a színvonalat, amit esetleg a többiek hozzák, akkor lehúzó erővé is válhatnak egy oktatási intézményen belül, és ebben az esetben viszont a szülők, a magyar szülők egy része elviszi a gyermekeiket. A kárpátaljai magyar szülők szeptemberig dönthetnek arról, melyik iskolába íratják be gyermekeiket. Még nem késő, hogy átérezzék ezen döntés fontosságát, mert a gyerekek szempontjából sem mindegy, hogy megtanulják saját, több mint 1000 éves nemzetük kultúráját, irodalmát, történelmét, vagy csak azt hallják majd a többségi nemzettől, hogy ők mindig is elnyomták az itt élő szlávokat, és csak másodrendű állampolgárok saját szülőföldjükön. Ha a szülők ezt megértik, akkor talán még sincs baj a kárpátaljai magyar közoktatás jövőjével.